Dev Patel, egy majom. Szóval a Monkey Man. Mikor először hallottam erről a filmről, valami ilyesmit képzeltem el. Aztán még világos lett számomra, hogy ezt a filmet az a Dev Patel írta és rendezte, akit sokan a Gettó Milliómosból, vagy a méltatlanul elfeledett zöld logóból ismerhettek, már egy kicsit másképp álltam a témához. Nem mellesleg Patel nem csak írta és rendezte a filmet, hanem saját maga alakítja a főszereplőt is, pont úgy, mint te is Orson Welles-re gondoltál, ugye? Producernek pedig megnyerte magának Jordan Peele-t, aki generációnk egyik legérdekesebb horrorfilmes rendezője, szóval eddig pozitív az összkép. Aztán, ahogy később utána olvastam a forgatás körülményének és részleteinek, csodálkozok, hogy ez a film egyáltalán elkészült. Patel maga mesélte a Redditen, hogy a Covid miatt az elsődleges indiai helyszíneket teljesen le kellett, hogy cseréljék, a látványtervező és az operatőr otthagyta a projektet, a kamerapark nagy része tönkrement, így gyakorlatilag mobilokkal és GoPro-kkal kellett fölvenni a kimaradt jeleneteket, amiket nem is szakemberek kezeltek, hanem teljesen más stábtagok. Mondanom sem kell, hogy ezek után egész nehéz volt hitelt adni a filmnek. De legnagyobb meglepetésemre, mikor kijöttek az első előzetes kritikák, mind nagyon pozitív hangvételőek voltak. Dicsérték Patelt mind a kamera előtt, mind a rendezői székben nyújtott teljesítményéért. Több kritikus akár egy induló filmes franchise első darabjaként szemlélte az alkotást. De tényleg ilyen jó a Monkey Business? Vagy csak kaptunk egy jobban sikerült bosszúfilmet? A történet középpontjában a Patel által megformált Kid áll. A filmben gyakorlatilag nincsen neve, de az IMDb Kidként hivatkozik rá, így én is emellett maradok. Aki egy underground fight clubban éli mindennapjait, és abból tartja fenn magát, hogy pénzért hagyja, hogy elverjék. Végül egy gyerekkori tragédiájából kifolyólag bosszút esküszik a város elitjén, és el is indul félórás, egyszemélyes hadjáratára. Igen, félórás. Ez a film 2 óra hosszú, és körülbelül másfél óra az expozíció. Nagyon nehezen indul be, iszonyatosan döcögős a tempó, és nagyon nehezen tudja fenntartani a néző figyelmét. Ez ennyi? Tényleg csak egy bosszúfilm sablont kapunk? Nem egészen, ugyanis a Monkey Man-nek vannak mitológiai gyökerei. Kid a hindu isten Hanuman megtestesülése, akit általában majomfejjel és farokkal ábrázolnak. Az odaadás, a fegyelmezettség, a bátorság és az önzetlen cselekedeteknek a szimbóluma. A mesteréhez tisztelettel viszonyuló szolga eszményi megtestesülése, Kid pedig pont, hogy ezek a mesterek ellen lázadt fel a film során. Na és ez a vonal mennyire releváns a filmben? Nem túlságosan, de legalább kreatív. Sajnos a film tényleg megsínyli a rossz forgatási körülményeket, leginkább a vizualitás terén. Minden második jelenet vagy egészen igényesen van fölvéve, vagy egyszerűen csak borzalmas. Ez leginkább az akciójelenteknél érzékelhető, remegős a kép, követhetetlen, ritkán szórakoztató. Pedig látszik, hogy lehetett volna ez sokkal jobb is. Vannak tényleg nagyon igényesen és nagyon kreatívan felvett képek, de hát ez mennyiségében messze elmarad a középszerűektől. A zenék kiválasztásánál egyszerűen nem értettem a koncepciót. Tényleg olyan érzésem volt, mintha teljesen random válogatták volna össze őket a világ összes műfajából. Tudod, van az a mém, na pont ilyen. Szinte a film egészéről ordít, mintha nem is tudták volna eldönteni a készítők, hogy mi az Isten is legyen az egész. Néhol azt éreztem, hogy ez egy komoly dráma lesz, de ahhoz viszont túlságosan sekélyes. Egy akciófilmhez képest pedig nagyon kevés az akció, és nem is a jó fajtából. Igazából fogalmam sincs, hogy kinek ajánlom szívesen ezt a filmet. Ha jó akciót akarsz látni, akkor ezerszer is inkább a John Wick vagy a Nobody. Ha pedig tényleges drámát ebben a témában, akkor ott a Joker vagy a taxisofőr. Ha pedig indiai filmet, akkor bizonyára vannak sokkal szórakoztatóbbak ennél. Igazából talán a film legnagyobb erénye ténylegesen az indiai setting, és el is gondolkodtam, hogy vajon mi lenne egy ilyen film Magyarországon. Ha Patelék ezt tényleg szeretnénk folytatni, és egy franchise-t építeni belőle, akkor bőven van mit tanulni az első rész hibáiból. És szeretnél akkor egy mondatot elmondani? Nem. Nem? Nem. Biztos? Biztos. És meg kéne kérdezni, hogy ez az indiai John Wick rip-off? Nem köszönöm. Hát jó, akkor szia Balázs!